mindenki látja, de itt van, ez már jó, mindenkinek, aki nem látja, hogy is itt van. Szóval kétszeres gyorsítottuk a videót, és rengetegszer kimászom a képből a kezemmel, mert jött, hogy sose csináltam, és annyira furcsa, hogy na azt kell. Mesélj a golyózásról. Golyózásról. Igen, a golyózásról. Ugye minden formát a golyókból a legegyszerűbb elindítani, vagy megformázni. És én minden észrelemhez tartok egy ilyen mintagolyó, hát ilyen mintagolyókat, hogy mindig ugyanakkor erre tudjam őket újra alkotni. És ezeket ugye kiégetem, és legközelebb azokhoz mérem, amiket csinálok. Szóval itt van a jó. Nem tudom igazából, hogy mennyire látjátok, és mennyire átlátszom. Átlátható? Jól van. Szóval kétszeresre van gyorsítva a videó. Nem hittem volna, hogy ez ilyen hosszú lesz, mert eredeti sebességben olyan 15 perc. És rájöttem, hogy már jó csinálni, nem is olyan egyszerű, mint amilyennek gondoltam. Mert ilyen fura haja van, meg farkúja. De azért nem annyira nehéz, csak nagyon sok kicsi részlet bele. Úgyhogy lehet inkább valami egyszerűbbet kellett volna megcsinálnom, hogy ti is átlássátok igazából. Olyan részeket, amik kicsi felületen érintkeznek a testtel, azokkal hogyan erősíted meg? Az orra például, az hogy marad a helyén? Miért nem esik le utána? Hát az orra csak azért marad a helyén, mert jól oda nyomtam is. Alapból akkor jól nyomtam oda, és úgy lapítottam ki, úgyhogy az eléggé összeragad. Mondjuk ennél a Máriónál nem használtam liquid fimót, ami ugye tulajdonképpen ilyen folyékony nyúlva, ilyen átlátszó, amivel meg szoktam amúgy erősíteni az utcaimat. Mondjuk csinálok egérként, és annak megerősítem a fülét, hogy ne essen le, így körékenem a liquid fimót, és akkor viccánásra, ha bíró, tehát így is volt már nekem az legtöbb, de azt hiszem, hogy rálépszem. Annak használja, nem arra van kitalálva egyáltalán. De amúgy elég is stabil. Elmondtam, mire van kitalálva? Hogy egy képre ráütsed, kisüssed, és utána felemeled, lesz egy képre, mert az viszi azt, hogy neked. Érted? Már valójában arra van kitalálva. Nem is tudtuk. Én most csinálom Máriónak a sapkáját, és arra meg kerül egy M-betű, ami a tutoriában nem lett olyan jó, de Máriónak sokkal jobb lett az M-betűje a sapkáján, de ez van. Lerajzoltad előtte a figurádat? Nem, csak úgy. Spontán? Csak spontán. De azért mindegyiket csináltam, mint a golyó. Ugye itt is előre megcsináltam azt, amiből majd összerakom már. Különben lett volna vagy 3-4 órás az egész videó, hogyha akkor méregetem ki, hogy mivel mekkora kell és hogyan arányos. Mert mondjuk ez egy csibi, úgyhogy kb. Egyáltalán nem arányos, de azért talán valamennyire. Oké is. Ja, igen, most csinálom azt a kis hajat, ami jó. A sapkájának a hátuljánére, nem is tudtam, hogy ez létezik, bár én nem vagyok akkor a Mário rajongó, csak azért gondoltam, hogy azt csinálom meg, mert ez ugye egy ilyen konzolos rendezvény, úgyhogy gondoltam, hogy valamilyen eszköthetőt csinálok meg. Assassin's Creed-et kellett volna. Vagy egy Predátort, nem? Az nem járnék soha. Milyen persze. Az nem így. Hogy csinálnék így? Úgy vagyok, nem vagyok egy profi, és különben is én csak aranyos dolgokat csinálom. Az éljen, ez több aranyos. De akkor megcsinálom az alien tojást. Jó, az mennyire aranyos. Azt csinálj egy specialitást. Ez milyen arany? Tényleg, azt nem így állok. Megcsinálom csúrnával, életmegsárban. Arra belül És ami nagyon fontos, hogy én nem szeretem, hogy hiányolatokat kérnek tőlem. Mármint rengeteg olyan megrendelésem van, hogy van egy alapcucc, és akkor csinál meg 5 centisben, de egyszerűen nem értik, hogy mondjuk van egy alapcucc, ami mondjuk egy 1,5 centi magas, akkor az 5 centishez nem 3-szor annyi anyag kell, hanem legalább 5-ször annyi. Ugye ahhoz, hogy arányos legyen meg minden. De ezt az emberek nem nagyon látják át, és azt sem érzik, hogy ez nekem nagyon érik. Viszont ugye nem is kértem meg érte sokkal többet, csak azért, mert sokkal több anyag van bennem, úgyhogy azon általában veszítek. Úgyhogy nem szeretem, hogy a nagy dolgokat rendelnek tőlem, és amúgy is
és az előző széria valahogy teljesen más lett, pedig ugyanazokat a mintagolyókat használtam, és de nem tudom, szerintem egyre szebbek a cuccaink, és egyre tisztábbak, és nincsen bennük annyi por. Régebben nagyon sokat szenvedtem a porral, amivel az egyik vagy gurmában elmázás közben. Ugye most csak úgy távolítottam el, hogy körömreszelővel applikáltam, viszont hogy a körömreszelővel nekiestem, akkor ugye valamennyire kvarcos lett a gurma, és valamennyire más színe is lett, mert ugye minimálisan azért mindig elszíneződik, hogy dolgozunk vele. És akkor általában azt csináltam, hogy az egészet átkörömreszelőztem, ami nagyon időigényes munka is igazából. Nem is az szép. De most már tényleg nagyon fogják arra, hogy ne legyen összeszöveg. És ugye ezt is elkezdjük azzal, hogy sokszor most még ezen igen. Nem halljuk a kérdést. Kezet kell mosni mindenféleképpen. Minden egyes szinten, szerintem. Hát, mondjuk azért nem minden egyes szinten, mondjuk sárga után használhatsz narancssárga már. De hogyha ilyen nagyon előző színek, akkor érdemes mindig kezet csinálni. Nekem is volt, és nem értettem, amikor annak csináltam szalmákat, és utána nem, csináltam, hogy húrmakapokat, és utána csináltam az almákat. És nem értettem, hogy mik azok a barna csíkok az almákat. De most már tudom, hogy a kitom. A szerelvényezéssel hogy van? Szóval hogy olyan előre belesütöd, vagy utólag szúrod bele, ragasztod, vagy nem ragasztod? Előre beleszúrom, és eddig ragasztottam, meg még most is van, amit ragasztok, de nemrég újfajta szerelőpálcikát vettem, ami ilyen talpas, tehát az egész ékszeren átszúrom, és az alján van egy ilyen talp. Úgyhogy az megtartja, és is semmiféleképpen nem tud kiesni a kampból, mindenhol. Persze régi cuccaimon azt nem tudom megváltoztatni, úgyhogy nagyon remélem, hogy azokat pedig tartja a ragasztó. Már nekem mondjuk még egy észterem se esett szét, ahogy voltam, nem esett ki belőle a kampó, de sajnos már hallottam olyan visszajelzéseket. De nagyon köszönöm azt, hogy amiért nem haragudtak rám, és nem ítéltek el, hogy egyszerűen nem tudok olyan pillanatragasztót találni, ami rendesen megtartaná ezt. Már tényleg nem találtam ezt ítélőt. Mármint a kétfázisú ragasztót még nem próbáltam, de szerintem nem is nagyon tudnám. Már úgy szoktam beragasztani ezeket a kampókat, hogy a kampó elé teszek egy pillanatragasztót, és így átfújjam a kampó lyukán. és így nagyjából így teljesen befeszkéltetni ezt a lyukat, ahol vele van szólva ez a kampó ragasztó. És szerintem a szétfázis ragasztóval nem tudnám megoldani már. Az egy kis sűrűbb, másrészt pedig előre ki kell keverni, és nekem igazából nagyon kicsi mennyiségek kellene. Úgyhogy szerintem ez nem lenne